A következő műsorszám 12 éven aluliak számára nem ajánlott. A műsorban termék megjelenés hallható. Itt a Fezen Rádión az FM 102.9-en. Különleges, mint te! Fezen Rádió! A heti metáldózis. 3 perccel 8 óra után elindult a Vasfüggöny itt a Fezen Rádióba, drága hallgatóink, és teljes a stáb, hát őrület! Mióta nem volt teljes a stáb? Amióta beleénekelsz a végébe. Igen, ezért nem jövünk. Szép jó És estét. gyanús, hogy legközelebb se lesz az. Na jó, de Legközelebb se jövünk. Megnéztük, hogy most is beleénekelsz, és hallottuk. És kiderült, hogy igen. És így nem jövünk jövő titeket héten. zavar, ha én énekelek? Hát ez most komolyan Igen. Ideig süllyedtünk, hogy gyakorlatilag most már, hogyha kieresztem a hangomat, akkor az azt jelenti, hogy titeket ez zavar? Azért zavar, Eddig is csak zavar. és kizárólag, mert hogy nem énekelted előtte azt, hogy szólj rám, ha hangosan énekelek. Annyira nem volt hangos, először is nincs rajtad fülhallgató, drága Kalapúr. Egyébként azt mondjuk el, itt van Kalapúr. Itt van Fehér Tomi. Itt van Pencs Tamás. És itt van a gyönyörű hangú Stupowski Zoltán. Köszönöm szépen. Igen. Annyira szeretem, amikor a Tamás ilyen mély hangon felkonferál. Beszélj egy kicsit mélyen. Most Így nem nevezitek, hogy felkonferál? Nem. Mély hangon. Na egyébként van egy ilyen news egyébként most a Székesfehérvári zenei piacon. Na. Ugyanis a Tűzvonal zenekar az újra létezik, és nem bírtam kihagyni, nem haragudj. Fantasztikus, én is az RTL Klub híradóban láttam egyébként. Én az MTV-n Várjál, hívom a fókuszt. Várjál, de nem mondjuk be más médiumokat már. Oké, akkor a Tűzvonal nem annak számít. Nem, a Tűzvonal az egy zenekar, az nem médium. Na mindegy, szóval újra lesz Én Tűzvonal. a lánglovagok.hu-n olvastam. Ha minden igaz, akkor jövő hét, igen? Igen. Én nem. Ez tegnap történt úgy, hogy hivatalossá vált számomra. Tegnap beszéltük meg, ugyanis ő új énekes lesz ebben a zenekarban. Na ne csináld. Igen. Úristen. De ti szerettétek a Tűzvonalat, nem? Ja. És most jön a cirip. Ó, igen. És nálatok ilyen tücsök effekt? Most jön az, ami Van az a pénz, amiért South Parkban, szeretjük. hogy ilyen nyitott szemmel pislog. Igen. Van az a pénz. Van az a pénz, amiért szeretjük a Tűzvonalat. Tudom, Tamás, drága ember, én tudtam, hogy rád számíthatok. Már egy ember lesz. Köszönjük szépen. Köszi, mennyi Tudtam, ez? hogy egy... Várjál, 10, 20, 30. Szeretem a Tűzvonalat. Igen, és új énekes lesz, ez lesz én. Ó, Én ez leszek a művész neve, hogy én? Igen, ő lesz az új énekes, én. Aj, de jó. Nagy különbség nem lesz a színpadon, mert a Tamás, mint olyan eléggé nagyjából stimmelnek a kondíciók, mint hang, Igen, mint igen. burisztikailag is. Igen. Mozgásilag nem biztos, hogy... Nem, mert ő általában a Ronnie James Dio-nak a mozgását utánozta le. Nekem nem volt annyira szívügyem Ronnie James Dio, hozzáteszem, egy zseniális énekes, Isten nyugosztalja szegény, de Te kit utánzol? én még nem tudom. De ez majd kialakul a színpadon. Ez Zoltán Erika. remélem, a Zoltán Erika az jó példa. Nem, vagy Boy George. Nem megyünk át ebbe az irányba. Nem? Nem, de a zene egy kicsit változni fog egyébként, egy kicsit átmegyünk rock and rollosba, de egyelőre most a feldolgozások és a már meglévő tűzvonaldalok kerülnek majd a próbán gyakorlásra. Örülök, hogy megoszthattam veletek és a drága Fezen Rádió hallgatókkal ezt a hírt. Mi is örülünk. Mi is örülünk, hogy megoszthattad. Látom az arcodon ezt az őszinte, nevezzük mosolynak. Ez egy őszinte öröm. Igen. Na, a mai adásban egy kicsit beszélni fogunk a fesztiválokról, ugyanis a mai nap folyamán tehát napvilágra került egy-két friss információ az idei Fezen Fesztiválről. Igen. Bizony, De, igen? iszonyatos fellépők. Hát nem iszonyatos, lesznek. inkább nagyon jó fellépők lesznek, de erről Ezt majd úgy később beszélünk. értette. Ja, értem. Igen, ezt máshogy értettem. Zene után erről beszélünk. Egy dal erejéig most elvonulunk, és utána a fesztiválokról fogunk beszélni. Az első dal, amit lejátszunk, az egy AC/DC dal lesz, megmondom miért. Egy Mert kedves... imádod. Mindig igen. Igen. Nem, van egy új hallgatónk. Na, Úgy Na. hívják, hogy Orosz Henriett, a Sajó Szentpéterről. Egy új hallgatónk? Igen, és fogja hallgatni, és most ezt a dalt ezt neki fogjuk küldeni önfeledten. Szervusz kérlek. szia Henny. Drága Henny. Így van. És zene után visszajövünk, beszélünk majd mindenféléről, főleg a fesztiválokról. Ugyanis ezen a héten is lesz egy másik fesztivál, de ezt majd elmondjuk részletesen. El lehet minket érni MSN-en, ez a vasfüggöny@fezerradio.hu. Van egy SMS számunk, ez a 0630 320 13 38, ha jól emlékszem. Zseniális vagy, Kalapúr. Bocsánat, Henny, egy kérdés van. Mennyi ideig tartott neked az, amíg a Stupowski rátukmálta az AC/DC-t, hogy
te azt szereted. Nem, Ezt így írd meg, légy szíves. Vagy volt egyáltalán más Facebookra. választási Vagy lehetőség? igen, tehát még gondolom még az Airborne-t is mondta. igen. Meg És a tűzvonal. az új tűzvonal. És ha már a Facebookról volt szó, akkor lájkolgathatok minket a Facebookon www.facebook.com/FezenRádió. Vasfüggöny, ahol a függöny vas. Kettő perccel múlt 8 óra, ez még mindig a Vasfüggöny itt a Fezen Rádióban. Szép jó estét kívánunk mindenkinek. És Michelnek is, aki éppen most jelentkezett be az MSN-re. Aminek a címe... Igen, Michel Wilde, aki most bejelentkezett MSN-re, és aminek a címe egyébként vasfüggöny@fezerradio.hu. Ide lehet e-maileket is küldeni, de nem muszáj. Na, Úgyse olvas senki. Igen. mit? Az e-maileket. Az e-maileket. Én sem olvasok e-maileket, utálom az én most már mindent Facebookon intézek. Ugye beszéltünk arról, Egyébként, bocsánat, az Igen. e-mailre visszatérve volt az aranyos sztori, hogy jelentkezett a Microsofthoz egy emberke állásügyben, ilyen takarítói állás, Aha. és mondták neki, hogy jó, akkor adja meg az e-mail címét, és majd értesítik, de hát nekem nincs olyanom. Én vidékről jöttem, számítógépet se nagyon látok. Az kellemes. És mondták neki, hogy hát akkor sajnáljuk, de ha nincs e-mail címe, akkor kuka. nem. És akkor fogta az emberke, hazament szépen, fogta magát az ember, hazament, majd elkezdett egy vállalkozást, állatokkal foglalkozott, vett egy traktort, neki ilyet mezőgazdászkodni, és felfejlesztette a céget annyira, hogy a világ egyik legnagyobb beszállítója lett, és valami üzletet akart kötni, és mondták, hogy akkor adja meg az e-mail címet, de hát nekem nincs olyanom. Én vidéki vagyok. Nincs e-mail címe, és úristen, hát hogy nincs e-mail címe? Miért nincs? Azt mondja, mert ha lenne, akkor most WC-t pucolnék a Microsoftnál. Ó. Na jó, hát ez egy szomorú történet, köszönjük szépen, hogy megosztottad. Nagyon örülök, hogy elmondhattam ezt. Van a facebook.com/Fezen Fesztivál oldalon, amit tessék lájkolni, drága emberek, egy olyan fül a bal oldalon, hogy titkok fala. Mi volt, mit beszéltünk előtt, hogy a titkok falán lesz a bejelentési ceremónia? Igen. Nem tudom, Tamás meddig gondolkozta ezen a fülnéven, hogy titkok fala? Én nem. Ezt a Fezen csinálta. Hát de ki adminálja a... Többen vagyunk ilyenek. Ja, világos. Minden esetre ott van ez a fül, ahová, hogyha rám, először is lájkoljátok az oldalt, ha ez megtörtént, akkor Hát addig nem is látni azt a fület. Igen, addig nem látni azt a fület, hogyha rámentek, A akkor fület viszont azt látni, csak a tartalmát nem. előjönnek bizonyos új információk az idei Fezen Fesztivállal kapcsolatban, Amit nem mondunk el, hanem lájkoljátok az Igen. oldalt, és majd meglátjátok. de azért egy kicsit azért beszéljünk róla, ugyanis felmerült néhány új név. Néhány Bizony, új nap. Néhány új nap, igen. Az egyik ilyen például... Az egyik ilyen, az ugye a Magyarországon is nagy élelmiszerláncnak az egyik képviselője. Igen. Na jó, ezt most nem tudom, miről beszélsz. Aldi Meola. Oké, köszönjük szépen. Tehát ő egy nagyon nagy... Egy nagyon tehetséges zongorista. Nem zongorista, nem gitáros. Gitáros? Tényleg? Tényleg? Tényleg, Aldi Én Meola azt az hittem, hogy gitáros. zongorista. Nem tudtam. Azt nem tudom, hogy... Zongorista dobos. Azt tudtam, hogy valami vonós, de hogy gitár vagy zongora, azt nem tudtam. Nem vonos, te hülye! Az nem vonos, hanem húros. Ja. Húzós? Húzós. És húzós, igen. Aldi Meola. Tudja valaki, hogy Én ki is ő? majd megyek. Ezt, hogy tudjuk. Azt írták ide ki... Pákóval régen csinált sok közös. Nem a Fekete Pákóval csinált Paco sok da közös Lucia. dal. Igen. Aki a Fekete Páko és a milyen Lucia? Pártai. Pártai Luciának a közös gyereke. Igen. Nem. A fúziós jazz pionírja, a többszörös világ legjobb jazz Annyira gitárosának hallatszik, hogy olvasod. A fúziós jazz pianinója. Igen, Mondtam megválasztott én, zenész hogy zongor. és zeneszerző Aldi Meola koncertje nyitja az idei Fezent, és ez a 0. nap. Ugye azt is el kell mondani, hogy idén 4 napos lesz a Fezen Fesztivál. Nem? Jövőre pedig -1. nap is lesz, ahol magyar táncdalénekesek fognak fellépni. És ilyen zenészek... Fölfelé nem akarjuk növelni, tehát marad 3 napos, csak Igen, nem lesz 4. nap. napos, lesz és- előtte vagy halt. Azt Hát írja, ez már menő, tudod, Igen, hogy így. -1., -2. nap. és a végén már -20. nap, és elkezdhetünk fesztiválozni már februárban, hogy az a bizonyos 3 nap. Nem, az mint hogyha nem ezt csinálnánk.
Egyébként, de. Igen, ilyen zenészekkel lépett fel, mint Phil Collins, Carlos Santana, Stevie Wondert valaki ível írta, és Jimmy Page többek között. Na, de másik ilyen nagy név, húzó név, ami ugye passzol a mi zenei repertoárunkban a Vasfüggöny műsorban, az a Machine Head. Tudtok erről pár szót mondani? Hogy... Olvast föl. A Tomi megfogalmazta jól. A thrash metal rajongók imái meghallgattattak a Fezenen, a legnagyobb nevek játsszák majd a legsúlyosabb riffeket, ráadásul mindegyik új zenéket hoz a fesztiválra. A kaliforniai legenda Machine Head az ősszel megjelent Unto the Locust. Mi ez a Locust? Egy nagy lókuszt. Nagy lókuszt. Ez az album neve. Anyagát mutatja be Fehérváron a magyar közönségnek. Tudod, mi ez a Locust? Még nem, de mindjárt elmondod. Nem mondom el, nem tudom. Akkor hülyén fogunk meghalni. Ez van. A frontember Rob Flynn így nyilatkozott a turnéról. Kétségkívül az év legsúlyosabb showjának lehetnek tanúi, akik eljönnek a koncertre. Az új anyag találkozása a legmenőbb helyszíneken, legelszántabb rajongóinkkal. Alig várom, ezt írta. Na. Úgyhogy ők már nagyon várják, hogy a fehérvári lányokat is körbe csekkolják. Helyes. Csekkolják. Na, következő ilyen a São Paulo-i Sepultura. Avagy a Sepultura. Igen. Na de tényleg így ejtik? Magyarul a Sepultura. Jó, magyarul Sepultura. 80-as években Magyarországon. Sőt a 90-es évek. Igen, Magyarországon. Mit a Lice és a Sepultura, az két kultikus zenekar. Én nem vagyok nagy metal fan, azért azt lássuk, hogy én nekem nem is... Ez mi volt, ez tyúk? Ez egy tyúk. Oké, köszönjük. És van még akkor, amikor kocka alakú tojástoj? Ez pontosan az. Volt még egy, igen, itt van a legelső link, az Korpiklani nevű zenekar. Jó a finned. A trash... Jó a finned. Szép a finn akcentusom. De most próbálok egy kicsit... a Shakira, ugye próbáltuk le a hangrendszert bornapokon, és kiszóltak a kisgyerekek az iskolából, hogy Shakirát, latja meg odazott, mint Akelát. Ez az, Akelát. Az Akela megint összeállt. Az már, igen. Lesz Akela Fezenen? Tényleg? Voltak a klubban. Igen, de igen. Farkas bőrbe bújva. Az inkább Fezen igen. Inkább Fezen kompatibilis, mint a Shakira. Igen. Az új lemez július 18-án jön ki Finnországban, mindenhol máshol pedig július 20-án, így a Fezen közönsége az elsők között hallgathatja meg élőben XY, mert nem tudom kiejteni a nevét, legújabb szerzeményeit. Korpiklán. Jonne Jarvelar. Igen, Jonne Jarvelar. Mondd azt, hogy Mika Häkkinen az csá. Kimi Räikkönen. Minden fint úgy hívnak, nem? Hát nem az összeset, de nyilván igen. Nyilván majdnem mindegyiket. Nyilván majdnem minden. Ti jöttök Fezenre? Persze, hogy igen. És szereted a Fezent? A fesztivált? Várj, mennyit adtál? Te mit csinálsz egy fesztivál? Én sem ennyi. Ez most nem az én... Ebbe csak a tűzvonal fért bele. Ja, bocs. Ezért a pénzért más nem szeretünk. Igen, mi leszünk a főprodukció a Fezen Fesztiválon idén. Na, te leszel? Biztos, hogy nem. Na, Kalapúr, mesélj, te leszel a Fezenen? Hát nyilván. Csak dolgozni fogsz, vagy nem csak dolgozni fogsz? Csak dolgoz. Semmi, egy sör se? Hát de, lesz sör. Lesz olyan fellépő, akit szívesen megnéznél? Sepulturába belenéznék nagyon szívesen. Machine Headet nem szeretett, Kalapúr. De szeretem a Machine Headet is, csak valószínű, hogy az lesz, hogy ha a stáb, a Fezen stáb, a megszokott stáb egy helyen dolgozik, akkor valószínű, hogy én azon a színpadon leszek, ahol a Sepultura lesz, és nem lesz időm átmenni Machine Headet. Ez kellemetlen. De nem a Sepultura miatt, hanem az időbeosztás. Engem igazából a Sepultura az már nem érdekel. Én megnéznám. Láttad már őket? Én nem tudom. Lehet. Hát a régi felállásra biztos, hogy emlékeznék, de ez az új, ez nekem nem annyira jön be. Én őszintén leszek, én erre az Aldi Meolára vagyok kíváncsi. Hát jó. Jó. Okay. Akkor én a Korpiklánira. Kalapúr, téged nem zavar ez a dolog, hogy te dolgozol a Fezenen, mikor az egyik legnagyobb fesztiválán növi ki magát közben ez a történet, nem. És nem tudsz élvezkedni úgy, ahogy a többiek, mint például mi. Nem. Mert Fezen TV az lesz, igaz? Tamás, apró volt a mondatomat. Elképzelhető. Aztán megint az lesz, akkor kérdezzetek meg engem, hogy mit fogok csinálni a fesztiválon. Én vágok egész nap. Legalább de majd este fogsz vágni, amit nappal összevág, vagy rögzítettünk. Legalább megkímélem a májamat. Hát jó, de ezt évközben azért rendbe teszed, nem? Mostanában már nem. Ajaj, itt bajok lesznek. Ezt úgy hívják, hogy házas élet. Nem a házas élet. Meg kutya is van. Ja, az már egy fél gyerek. Az már egy fél gyerek. Bezonyám. Ma el is. A lábak számát tekintve több is. A lábak számát tekintve több is. Az két fél gyerek. Az két fél gyerek, de hogyha összerakod, az már egy egész. Annyi.
De ha jól emlékszem, már el És is hogyha jobban kiszámolod, akkor most 4 gyerek. elfenekelted a kutyádat. Előfordul néhányszor. Mit csinált a szerencsétlen? Mindenféle rosszat. Na jó, hagyjuk ezt. A kutya, mint tudjátok, az kiskapukereső. Megvannak ugye a falkaszabályok, megvannak a falkaszabályok. Igen. Te vagy az erősebb kutya? Én alfahím, igen, fölállítottam otthon. Mit állítottál fel otthon? Mindenfélét. és állandóan a kiskaput keresi, tehát mondjuk van egy olyan szabály, hogy a megvetett ágyra nem mehet föl. Igen. Hát csak fölmegy, hogy rohadjon meg. De meg te különbséget... Képzeld el. De várjál, különbséget tud tenni rendesen megágyazott, vagy rendeszedett ágy? Lát a kutya egyébként, igen. A másik meg, hogy kihúzható ágyunk van, tehát hogyha be van tolva, akkor felmehet rá, ha ki van húzva, akkor nem mehet rá föl. Meg és olyanokat megcsinál, hogy oda megy, és ő tulajdonképpen nincs rajta, mert így a seggét félig rakja csak oda föl. És a 4 lába lent van, tehát ő tulajdonképpen nincs rajta. Ilyen. Politikusnak kéne menni a kiskutyának. Én vitatható. Ez most rajta volt. Trükkös, nagyon trükkös kutya, de egyébként örülj neki, mert akkor az azt jelenti, hogy van agya. Van, hát. Ne csodálkozz, amikor majd felnő arra a szintre, amikor vissza is beszél. Hát mivel az előbb beszéltük meg, hogy lát, úgyhogy biztos van neki. Milyen? Agya? Hát nyilván, mert az oda van kötve az agyához a szeme. Különben hát most már mindenféle. Különben nem lát. Most már mindenféle dolgokat megtanítottunk neki, tehát most már így tud dolgokat, tud pacsit adni, tud ülni, feküdni, lélegezni. Elmegy már a Tesco-ba egyedül. Oda még nem, viszont hogyha azt mondom, hogy marad, akkor ott marad, ahol. Bankkártyát már tudja kezelni. Nem még. PIN kódot elárultad neki. De most megütötte a fülemet, hogy tud lélegezni, azt mondtad? Hát ilyen alap dolgokat megtanítottunk neki, hogy lélegzik, él, megy. És akkor ezt így csinálja. Alszik időnként. Az már valami. Ne csinálj semmit. Igen, pontosan. Az működik. Igen. Na, egy kicsit eltértünk a fesztiválozástól. Pencs úr, te mit fogsz csinálni a fesztiválon? Vagy mit? Te egyébként fesztiváljáró vagy? Tehát szereted az ilyen nagyobb partikat? Nem nagyon. Nem. Tehát nem is lesz idén más fesztivál, amire el fogsz látogatni? De biztos lesz, de attól meg nem szeretem. Mit nem szeretsz? Ilyen mazoista típus. Jó, akkor beszélj arról, hogy mit nem szeretsz a fesztiválban. Úgy általában. A zenekarokat, a koncerteket, meg az embereket. Akkor te egy ilyen... Csak viccelek. Igen. Nem, amúgy nem szeretem. Tehát én az ilyen ott alvós bulikat, tehát én sátorozni, meg ilyesmit nem szeretek meg. Na jó, de itt Fehérváron az... rettentően igényes fiatalember vagyok, és ezt látszik és is. Fáj, hogyha nem tudom megmosni a intim részeimet. Private parts. Úgy meg tudod. Félszer. Meg tudod mosni. Nem tudom sajnos. De veszel egy üveg ásványvizet, és lehúzod a gatyázol. Tusoló, rendes. Rendes zuhanyzó van. Meg van WC, amiben van mindenféle folyadék. Ez is csak vicc volt egyébként. Tehát én nem, valamiért nem vonz engem ez az egész történet, hogy... Ez gyerekkori fájdalom? Tehát neked vannak nem, nekem az volt, egyszer-kétszer voltam ilyen húzamosabb ideig, és én azt untam meg, hogy jó, nem minden fesztivál ilyen, de a legtöbb olyan, hogy napközben nem lehet semmit csinálni általában sehol. Mondjuk, mondom, nem mindegyik fesztivál ilyen, de például voltam mondjuk rockmaratonon, azt hiszem, nem tudom, hogy hol van az már. Pécs, igen. Az nem ilyen költözős, ugye? De annak már nem is lesz idén, annak hát már vége ilyen, van. Igen. Na mindegy, és ott volt az, hogy például ugye 2 lehetősége volt az embernek. Vagy benni volt, vagy kinni volt. De reggel 8-tól este 6-ig. És az volt, tehát úgy volt, ugye ez a Malomvölgyi Arborétumban van ez a fesztivál Pécs mellett. Most már tudod akkor. Igen, szép. Most már eszembe jutott. És az volt a lényeg, hogy a Malomvölgyi Arborétumban ennek a kis szórakozó helynek csinálnak most egy reklámot, van egy ilyen 4 négyzetméteres kis kocsma benne az Arborétum szívében, ennek nem más a neve, mint az, hogy Casanova. Wow. És a Casanovában van egy ilyen jellegzetes szag, így konstans. Hát ez a férfi szag. Dohos. Hát nem tudom eldönteni, hogy milyen szagból, de az volt az érdekes, hogy napról napra kijjebb tolódott ez a szag, és az utolsó nap már az Arborétum bejáratánál érezni lehetett. Tehát szerintem a Casanova az 1 éves bevételét megcsinálja az alatt az 1 hét alatt, és mindenki oda megy. Ez nagyon szép környék egyébként. Van egy tó, amiben nem lehet fürödni. Tavalyig. Igen, most már Casanovának sajnos off, úgy érzem. És akkor ott ilyen idilli képek vannak, mindenki fetreng a saját hányásába. A pánkok gyűjtik a sörös üvegeket, hogy beválthassák zsíros kenyérre. Na jó, de ez általában a fesztiválokra jellemző. Igen, nekem ezzel volt a bajom, hogy én sajnos olyan típus vagyok, aki sodródik az árral, úgyhogy reggel 8-kor elkezdtem inni. Minden áldott szegény, szerencsétlen, hogy téged mindig visznek bele. És ugye, áldozat vagy. És ugye amikor már, mit tudom én, a méregdrága sörökből
veszed a 97-et, és még mindig csak fél 12 van délelőtt. Igen, és már nem bírsz menni. És már nem bírsz menni, már nincs pénzed egy rohadt sajtos tejfölös lángosra se, és be kell menni a nagyvárosba, hogy kivegyél pénzt az automatából, meg aztán, ha már ott vagy, akkor megnézed a helyi csajokat. Igen, meg a plázákat, ahol kerámiából van a toalett, és nem ilyen repülőgépes feeling van, hogy támasztod két kézzel magadat, és próbálsz nem beleesni a kék folyadékba. Jaj. Én ezt nem szeretem benne, csak a koncertek miatt, meg hát maga a buli, ami így este van, az bejön, persze. Na jó, de Fehérváron azért ettől el tudsz tekinteni, mert Fehérváron te is helyi hülye vagy. El tudok tekinteni, hogy én is haza tudok sétálni a kis lábammal, és a szobámban felállított sátorba tudom összeokádni magamat. Jó, Tamás? Én is szeretek ott aludni, ahol alszol. Ahol alszok. Ahol éppen sikerül. Igen, ez mindenki szeretek ott aludni. Te fesztiválmán vagy? Hát én nem tudom, annyira nem kedvelem, nem sokat járok most már így fesztiválokra. Ki megöregedtél. De szerettem a fesztiválokat, nincs vele bajom. A sátorral sincs bajom, a toj-toj WC-kkel, meg a nem tudom milyen zuhanyzókkal sincsen problémám. Én ott el tudom engedni magamat a toj-tojba is. Sátorral nekem sincs bajom, szerintem maximum mellettem sátorozóknak van baj az én sántrammal. Tehát amilyen iszonyatos hangerővel tudok horkolni, lehet. Nekem pont ezen a rockmaratonos bulim volt olyan, hogy a mellettem lévő sátorban egy fiatal pár foglalt helyet, és minden áldott este sederített. Igen. Okay. De ráadásul olyan hangerővel, és ráadásul ami a legrosszabb volt az egészben, hogy a srác volt hangos. De nem. És már a negyedik nap... Ezt úgy hívják, hogy szerepcsere. A negyedik napon már üvöltöttem, hogy hagyjátok abba. Na jó, de nem kopogtál. Nem hallod, hogy fáj neki? Hagyd már! Szerencsétlen gyereket megerőszakolod te. A másik meg az volt, hogy egyrészt emiatt nem lehetett aludni. Na jó, de ilyenkor a jó pornófilmes ilyenkor mindig bekopog, hogy van szabad hely. Igen, a lányon. Igen. Amikor meg ennek az aktusnak vége lett, akkor utána közvetlenül véget ért az utolsó koncert, és a sok jó képességű fiatalember a sátram mellett elkezdett nagyon hangosan üvöltözni, hogy mégis kihúzta ki a magnót. Illetve feltették azt a fantasztikus örökérvényű kérdést, hogy na de hol van a fehér pokolgép kazettám? Mondjuk ez neked is itt szavajárásod volt. Igen, a fehér pokolgép kazetta az egy örök emlék. Jó, de visszatérve Tamás, akkor te végül is Fezen nem... Kimegyek, igen. Ott leszel? Azt hiszem, igen. És szerintem ott leszünk mindannyian a Fezenen, és megnézzük a Machine Head-et. És most meg is fogunk hallgatni, úgy érzem, egy Machine Head nótát meghallgatunk, illetve egy... Oké, egy kérdés. Mikor várhatják a drága hallgatók és fezenmániások az új posztodat a titokfalra? Vagy ha nem is a te posztod, de mikor várhatják a legközelebbi posztot? Hát majd egyszer. Hát most 4 is került ki a mai napon, hát február. Majd amikor most? Bejelentési ceremónia. Február vége van. De várjál, lesznek magyarok is? Nem, ez a 4 zenekar összesen. Csak külföld. Nem az fesztiválon te minden zenekar 8 órát játszik fejenként. Így fog összejönni a 4 nap. Nem, azért 4 nap, mert mindegyik 1 napig lesz. Igen. De várjál, lehet már tudni magyar előadókat, hogy biztosan lesznek mondjuk a tankcsapda. Biztosan lesznek magyar előadók, ezt lehet tudni. Például a Depresszió, Edda, tankcsapda, ezek úgy Lord, Road. Mindenről időben fogunk mindenkit értesíteni. Oké, drága hallgatóink, én megpróbáltam kicsikarni, plusz információt nem sikerült, de mindegy. Van még egyébként... Idén is lesz helyszín, idén is lesznek fellépők. Igen. Idén is lesz belépőjegy. Jegyár. Jegyár és sör. Igen, lesznek színpadok. Egyébként 6000... Lesz fű. Olyan készülünk színpadokkal, mikrofonokkal. Gyepnek hívják. Gyeppel. Igen, nem tudom, nekem az fű. Sőt, lesz büfé. Lesz büfé, rengeteg lángossal és virslivel. Igen, de egyébként, hogyha már beszéltünk... Ide újítás, hogy 2 nyelven lehet kérni sört. Igen, de lehet, hogy... Legalább. Igen. Lehet, hogy lesz idén csirkés kebab is. Igen. Az is lehet, hogy nem. Erről még zajlanak a tárgyalások, drága hallgatók. Hát a törököket kell meggyőzni, hogy van-e olyan. Igen, szerintem nincsen csirkés kebab. Szerintem a kebab az borjúból van. Igen. Lesz egyébként már ezen a héten egy fesztivál. Mondhatni, hogy ez lesz az idei szezonnyitó fesztivál, tehát idén az első fesztivál Miskolcon. De csak azért, mert Fehérváron eltoltuk
az időpontját a már majdnem megrendezésre került Toros és Pálinka Fesztiválnak. Ne, volt egy ilyenről szó, hogy lesz ilyen? Igen, csak a nagy hidegre való tekintettel. De várja, Fehérváron nekiálltak volna disznót vágni? Lett volna. Féldisznókat vágtak volna. Féldisznókat, tehát ilyen vértelen disznóvágás. Ja, akkor azok már döglöttek. Hát a féldisznó és ilyen verseny. De lesz is ez, lesz is, csak lesz. Március közepén. Böllér verseny. Ja, március 15-én? Is. Hát is. Valami ilyesmi. Mindegy, azon a hétvégén, az egy hosszú hétvége, 4 napból áll, és azon a 4 napon lesz. Igen. Mindegy, ezen a hétvégén viszont lesz egy Kocsonya Fesztivál Miskolcon, egészen pontosan február 24-től február 26-ig, ez péntek, szombat, vasárnap, Kocsonya Fesztivál állítólag, most már ez elég 2000 óta megy, fölolvasom. Azért Kocsonya Fesztivál, mert olyan hideg lesz, hogy az emberek remegnek, mint a kocsonya. Ez tévedés, mert most mondták be egyébként, hogy 17 fok lesz a hétvégén, tehát ez teljesen kizárt, hogy rossz idő lesz. Hát a 3 nap alatt összesen. 3 nap alatt összeadva lesz 17. Igen. Felolvasom az első igen, és az is csak azért, mert mínusz meg mínusz az plusz. Elmebeteg vagy. Felolvasom az első bekezdést, csak hogy nagyjából képbe legyetek. A miskolci hagyományok java és nem mellékesen egy igen értékes gasztronómiai kincsük kelt új életre 2000-ben, mikor az elhíresült mondásban pislog, mint miskolci kocsonyában a béka is szereplő remek. Igen, pont ezt akartam mondani, ez az elhíresült mondás. Igen. Is szereplő remek étek új erőre kelt, és megszületett a mára nemzetközi hírnével méltán dicsegethető Miskolci Kocsonya Fesztivál. Ezt akartam nektek elmondani. Ez a... Nem sikerült a kocsonyát. Tessék? Nem szeretem a kocsonyát. Én sem szeretem a kocsonyát, mert szerintem egy leves az legyen folyékony. Ez nem leves. Ez nem leves. De ez fagyott leves. Ez leves puding. Leves puding, az a király. Ez jó a kocsonya, én idén csak egyszer ettem. Az is tavaly volt. Volt egy vega ismerősöm, aki... Voga? Az nem Voga, vega. Akinek így mondtam, na, egy kis húslevest, köszönöm, nem iszom hullateát. Ó, gyerek. Te! Annyira kellemes mondat volt ez. Ilyenek lépnek fel, mint P-Mobil, Belga, Török Ádám és a Mini, Carbon Fools. Lesz best of. Belgának most jelent meg egy új klipje, egy angol nyelvű szám. Igen, de ez a vasfüggöny, úgyhogy ugorjunk. Oké, igen, köszönjük szépen. Az a címe, hogy Fuck You. Ide passzol. Mégiscsak ide passzol. Igen. Paddy and the Rats, Anna and the Barbies, Old Boys, akkor Gringo Star, ugye az Aizinak a bandája, a Gesztinek. Balkán Fanatik. Ezt az egyet ismerted a felsorolást? Nem azt az egyet, de csak azért mondtam, hogy ha esetleg ti nem tudjátok. Balkán Fanatik. Milyen ismert nevek még vannak? Van itt egy csomó. Ha már egyébként, bocsánat, fejezd be most. Igen, lesznek ilyen programok még, hogy román filmnapok megnyitója a műfházban. És ez miért érdekes nekünk itt? Nem, csak mit tudom, azért ez egy vegyes ilyen történet, elég sok kulturális történet. Megnézhetjük a Macska gitárral című román krimit. Lugosi Béla, a bukott vámpír, az lesz például vasárnap. Miért bukott vámpír? Egyébként Kocsonya lesz? Hát nyilván lesz. De nem tudom. Lesz tánchétvége, lesz, mit tudom én, rengetegféle progi lesz, akit érdekel, menjen el. Ez most lesz ezen a hétvégén, őrület. Miskolc. Annyit akartam egyébként még elmondani, hogy jó, ez az első fesztivál, mondjuk az, de szerintem idén is az első igazi fesztivál. Amúgy mondjuk Pécsen volt múlt héten már ilyen Toros és nem tudom milyen fesztivál. Jó, hagyjuk a kajákat, az első igazi zenei fesztivál, az szerintem megint a Pannonia Fesztivál lesz, amiről annyit kell tudni, hogyha most idén Várpalotára mentek Pannonia Fesztiválozni, akkor eléggé benéztétek azt a dolgot, ugyanis a Pannonia Fesztivál Szántodra költözött a Balaton partjára. Ez igaz. Méghozzá a Balatonnak a túlsó partjára. Igen, szóval át kell oda menni. És mivel kell átmenni? Na mondd ki, hogy mivel kell átmenni. Kompal. Nem tudom. Tippeltem. Például kompal. Úszva. Mehetsz vonattal is. Mehetsz vonattal, de akkor nem át, hanem körbe. Na, hatalmas amerikai típusú terepjáróval. Ha már olyan sokat... Hammer. Na jó. Ha már olyan sokat beszéltünk az idei fellépőkről... Régebben utáltam a hammereket, de most megtört a jég. Igen, most itt télvíz idején elég aktuális lett. Divatosá vált ez az autó. Én is szeretnék magamnak egy Hammert. Már olvad, most már nem kell. Miért mentél autóval? Hammer. Így van. Na, akkor most legyen egy Machine Head és egy Sepultura dal egymás után. Machine. Na, szóval ez a két dal, és a zene után pedig visszatérünk egy olyan témával, miszerint a 8 legszörnyűbb dolog, amit a nők elkövetnek a külsejükkel. Egy pasi vallomásai. Ezzel fogjuk folytatni. Lehet nekünk írni a vasfüggöny@fezerradio.hu-ra. Ez egy e-mail és egy MSN cím. 06 30 320 13 38. Ez egy SMS szám. Facebook.com/Fezerrádió, ez itt a Facebook oldalunk, ahol lehet minket lájkolni.
Vasfüggöny, ahol a függöny vas. Óra 49 perc van egészen pontosan. Köszönöm, hogy lehalkítottad azt a hangszórót, amitől majdnem begerjedtünk. Ez itt még mindig a Vasfüggöny a Fezen Rádióban. Témát váltunk a fesztiválokról, áttérünk a fesztiválokon nem fellelhető külsejű lányokra. De a fesztiválokon most már minden külsejű. Igen, most már ők is. Persze, nagyon vegyes már ott a korosztály is, meg az ízlés. Most lesz egy olyan témánk, hogy mi az a 8 legszörnyűbb dolog, amit egy nő művelhet a külsejével, ami szerinte tetszik a pasiknak, mi szerintünk meg nem biztos. Na, kezdjed. Feltettük a kérdést a Facebookon, kérlek szépen. Zsilának az első hozzászólása már is fedi a valóságot. Az egyik legszörnyűbb dolog, amit a nők elkövetnek a külsejükkel, az az, hogy nem mutatják meg fedetlenül. Ebben van valami ilyesmi lesz a Szeretjük, Zsila. De tőle nem. Péter azt írt, hogy kirakat bábút csinálnak magukból, lásd pláza cicák. Ez mondjuk egy elég tág. Igen, tehát fogalom, de értem, mire gondolsz. Enikő azt írja neki, kirakat bábúban nincsen kézfeje, meg rendes feje. Az mondjuk elég szarul néz ki egy nőn, ha nincs kézfeje. Ha nincs kézfeje, igen, meg kirakat bábú, tényleg. Igen. Aha, meg nem mozdul, meg ilyesmi, meg fénylik a homloka. De szerintem azt ne csináltok magatokból kirakat bábút. Eldugták azt a verziót, hogy lehessen bármit is kezdeni a kezével. Szerintem azt valaki ellopta. Valószínű. Volt annak kezegyárja, akit láttam már olyan próbában. De tényleg, van aminek nincsen, sőt van aminek innentől, tehát vából nincsen keze. Igen. Mert nem kell, mert ott pont az a lényeg, hogy a domborulatokon hogy látszik, vagy hogy érezhető a De most akkor nyugodt szívvel veszel meg egy olyat, amit neked van kezed, érted? Hát igen, de most a kézem most kesztyűt húzhatnám maximum. Hát ez az. Miért nem raknak kesztyűt a kirakat bábukra? Mert nincsen kezük. Kesztyűboltba raknak. Mert az nem olyan látványos, azt akkor húznak a lányok magukra, amikor nem tél tudom. van és hideg. Az a kedvencem, az mi alapján döntik el, hogy a kirakat bábúnak van-e haja, vagy nincs? Ez ilyen divat? No idea. Ezt nem tudom. Majd egyszer ennek is utána járunk. Hatalmas melű kopasz lányok. Lehet, hogy azért, hogy ne befolyásoljanak senkit. Mert az is megveesse. Ó, nem vagyok szőke, nekem nem áll jól. Igen. És azt mondod, hogy én nem vagyok kopasz, nekem ez biztos nem áll jól. De kopasz még lehet. Tehát szerintem sokkal több olyan lány van, akinek van haja, mint akinek nincs. Hát lehet. Jó, minden elképzelhető. A Sinéad O'Connornak még mindig nincs. Neki nincs. Hát illetve ugyanolyan rövid, mint volt. Na jó, elkezdhetjük. Az első, hát igazából nem azt a címet olvasom, ami oda van írva. Mert de Enikőt is mondjuk el akkor még. Azért nem mondom, majd akkor mondom el, hogyha már odaértünk itt. Az első az ízléstelen műköröm. Értem-e ez alatt azt, ugye, hogy nem mindenfajta műköröm vágylohasztó, vagy vágyölő. A hatalmas banán műkör meg. Lehet, hogy a férfiak alapvetően nem szimpatizálnak ezzel a dologgal. Akad néhány ízlésesebb fajta, főleg azok, amik igazi körmökre hasonlítanak. De akkor minek a mű, teszem fel a kérdést. De az kis szívecskés, csillámos, pónilovas, többszínű, angyalkás borzalmak rengeteg pasi számára eleve kizárókot jelentenek. Az meg már egy másik tapasztalat, hogy rengeteg olyan nő készített magának cicomázott borzalmakat, akik mintha ezzel akarnák elterelni a figyelmet a külsejük egyéb előnytelen részeiről. Na jó, de én speciál nagyon, tehát én visszataszítónak találom azt a műkörmöt, ami ilyen griffmadár karomra hasonlít. Tehát az a hosszú és nagyon hegyes. Igen. Na jó, hát van egy túlzás, persze. Nekem visszataszít. Nekem ilyen volt az általános iskolai technika tanáromnak. Gondolom néni volt. Igen. Tudott vele fúrni, faragni. Ilyen 27,5 centis műköröm. Az a tudott fúrni, faragni. És ráadásul pont az volt a röhelyes az egészben, hogy mindig mondta, hogy mennyire le kell venni a nyakláncot, meg nem lóghat bele semmi a fúrógépbe, meg ilyesmi. Azt oda ment a iszonyatos műkörről, és meghúzta a kart egy-két ujjat. Istenem. De szerettük egyébként nagyon. Istenem. Hihetetlen.
Én nem tudom elképzelni azt, hogy kényelmes mondjuk úgy bármit csinálni a kezeddel, hogy az ujjbegyed nem ér oda mondjuk a billentyűzet. Nem tudom, én most így hirtelen egy ilyen hatalmas körömmel egy ilyen, de mivel műköröm, ezért nem tudom, ez milyen? Tehát ez így bármikor, ez ilyen lecsatolható? Nem, ez ragaszt, általában ragaszt. Mert mi van? Tehát azért képzelj el egy nagy dolgot, érted? Aha, igen, tehát most tehát azért úgy kitörölni, hogy átlukasztja a papírt közben, az... Micsoda? Azt hittem, hogy valami átlyukasztja a gátat, én ezt értettem. A papírt, tehát átlyukasztja a körme a papírt, és ott kikapar egy-két dolgot. És akkor ott bemegy a köröm alá, amit aztán meg rákcsálunk, meg ilyesmi, ez az. Ne menjünk el Alpárba. Jó, közszolgálati közlemény, az SMS számunk nem működik, a SIM-kártya blokkolva van. Fel kellett volna tölteni, valószínűleg ez elmaradt, úgyhogy az SMS, bárki is küldött SMS-t, az hozzánk nem fog megérkezni, ezt most próbáltam ki, tényleg nem érkeznek meg rá az SMS. Ugyanis a Henny, az válaszolt neked a kérdésedre. És írtam neki, hogy... És mit írt? Fogalmam nincs, mondtam neki, hogy írd meg SMS-ben. Írja a Facebookon. Írjon Facebookon, igen, egy kommentbe. És vagy MSN-ben. El tudjuk olvasni. Igen, vagy felvett minket MSN-ben. Na, a második borzasztó dolog az a lenőtt haj. Tehát ugye, amiből született a vicc, hogy nem értem, hogy a szőkenők miért festik a hajuk tövét feketére. Igen. Na, sok nőnek áll jól, hogyha festi a haját, és egy új árnyalat nagyon sokat tud hozzátenni a megjelenéséhez. De ha valaki egyszer festi, lesz. Akkor nem azt szeretné, hogy olyan színű is legyen. Hát így most... Ja. És az egész haja nem csak 2 centitől elkezdve, nagyon kiábrándító. Ezen még nem gondolkodtam. Látványa, szerintem. Mit te szoktál gondolkodni, Tamás? De egyszerűen szerintem igénytelenséget feltételez az ember, hogyha ránéz egy lányra, és látja, hogy basszus, nem áll. De lehet, hogy direkt figyelj, most lenőhaja, figyelj, előbb-utóbb, én például pont most van egy kollégina, aki levágatta a haját, és befestette olyan színűre a haját, amilyen valójában az eredeti haj színe. Igen. És így próbálja hogy lenöveszteni, mert már nem akarja tovább szőkére festeni a haját. haját. Jó, de hogyha ugyanolyan színűre festette, mint az eredeti haja, akkor a hajszíne, akkor ezzel nincs baj. Hát akkor nem látszik annyira, akkor de nyilván fog látszani azért, mert tökéletesen eltalálni a te saját természetes hajszínedet, az baromi nehéz. Igen. Tehát az mindegy. A harmadik az a kibudjanó háj. Az tud szexi lenni. Az tud szexi lenni, amikor... De jó... távol álljon tőlem, hogy bármi rosszat is mondjak a húsip hölgyekre. Nem, mert igazából itt az önkritika hiányára és kisugárzás esetén az nagyon szexi tud lenni. A baj azzal van, amikor valaki ilyen alkattal, olyan ruhában akar szexis lenni, amit arra találtak, hogy nagyon vékonyak legyenek szexisek benne. Tehát egy hasad szabadon hagyó feszülős topp és egy túlszoros nadrág közti résen kibudjanó hájhurka még attól a nőtől is elveszi a kedvünk. Kalapúr, ez nagyon szép volt. Igen. Azt tetszett. Hájhurka. Kibudjanó hájhurka. Hello hurka. Húgom, amikor volt Németországban, ugye tudjuk azt, hogy a német lányok azok húsik nagy részt. Hát egy része. És igen. Ő konkrétan azt mondta, hogy szégyelte magát, ő egy vékony testalkatú lány, és ő hát egy ilyen tobba ment az utcán, és látta a német bálnákat ugyanilyen tobba. De tényleg az a Németországban vannak bálnák? Vannak. A nagyon, tehát a nagyon túlsúlyos lányok tobba mászkáltak az utcán, és ő érezte magát kellemetlenül, hogy úgy látszik, hogy ott ez a normális. És most gondolkodtam, nem bántasz ezzel senkit, ugyanis te se hordasz toppot. Én se hordok toppot, így van. És én kövér vagyok. Ő tisztában van azzal, hogy ő neki a top nem állna jól. Jó, de ez neked jól áll, azért lássuk be, hogy neked ez jól áll. Jó, hát azt remélem minden hölgy tudja, hogy a férfi a 100 kilótól indul, szőrös és hol. Nagyon jól áll a hatalmas felpüffett fejed. Ami tiszta szőr, ugye? Igen. Hogy mostanában elkezdtél őszülni, ha jól látom. Kalapúr lenőtt a hajat. Lenőtt a szakállam. Ja, bocsáss meg, tényleg az. Lenőtt a szakállam. Na, és itt jön be az egyik, amit Enikő is mondott. Igen. Nem Enikő, bocsáss meg. Bocsáska. Zsuzsa. Igen. Amikor kiszedik az összes szemöldöküket, és utána az eredeti helye fölé rajzolnak valami ormótlan szemöldöknek látszó valamit. Igen. Ez a valaha volt egyik legnagyobb tévedés, amit a női szépségipar megteremtett. Igen.
Ugyanis nem mindenkinek van nyilván pont olyan ívű és sűrűségű szemöldöke, mint ami ideális a számára, de miért nem lehet egyszerűen olyanra szedni? Miért kell eltüntetni az egészet, és húzni helyett egy festett vonalat, amitől az egész nő egy csapás egy múmiára kezd hasonlítani? Akkor már úgy kéne hagyni, no szemöldök. Hát tényleg, tehát most... Pont mostanában gondolkodtam ezen egyébként, lehet, hogy emlékeztek rá, hogy kedves barátom születésnapjára az volt az ajándékunk így csoportosan, hogy mindenki meghagyta, növesztette a bajszát. Arra emlékszem, bajusz hét volt. De ezt olvastam a Brigantik csoporton, hogy újból. Elvileg megint lesz, de azért, mert senki, én a szemöldök bulit akarnám erőltetni, amikor... Hogy leborotválni a szemöldököt? Csak az egyiket. Csak az egyiket. És meghatározott, hogy melyik? De várj, de oda kéne rajzolni filctollal a helyére. Politikai hovatartozás szerinti oldalt? Hát akinek ez az igénye, az nyugodtan el. Egyébként ez tényleg nem abszolút természetellenes, hogyha valakinek be van tetoválva a szemöldök. Az nem az, hogy nem nőies, de nem néz ki jól. Ez főleg idősebb hölgyek. Majd a következő majd az lesz, amikor bajuszt tetováltatunk magunknak. Egyébként, mivel az SMS-ünk nem működik, ezért Henny megírta a Facebookra. Na, azt írta, hogy sziasztok, nem kellett rám, ugye az volt a kérdés a Kalapúrnak, hogy mennyi ideig kellett... Igen, mennyi ideig tartott, míg rábeszélted az AC/DC-re. Igen. Azt írja, hogy sziasztok, nem kellett rám tukmálnia, mert én is szeretem őket. És azt írta, hogy jó a műsor. Köszönjük szépen. És hova írta? Ezek szerint hallgatott. Mindenkibe, hogyha ráklikkelsz, akkor látszik. Na, haladjunk tovább. Haladjunk tovább. Van még egy tovább. Igen, most jön az, amit Enikő írt. Kettő van, amitől kirázza a hideg. Az egyik, amikor a szolitól narancsárgák lesznek, vagy a barnítókrém. Az ilyen, az nem a szolitól van szerintem, hanem az valamilyen ilyen... Krém. Igen, ilyen. Vagy barnítókrém. De egyébként ugye van egy bizonyos rétege. A szolitól is lehet csúnya. Persze, van egy bizonyos rétege a nőknek és férfiaknak is, akiknek még egyáltalán nem tűnt fel, hogy a napon lebarnult és a szétszolizott bőr nem ugyanúgy néz ki. Tehát az előbbi az barna, az utóbbi sárgás. Igen, a szétszolizott bőr az úgy néz ki, mint az enyém. Jó, én hozzáteszem, hogy igen. Tehát én a természetes, én szeretem, hogyha valakinek napbarnított a bőre. Én is imádok napozni, tehát kimegyek, nekem is azért változik igen, a színem. De a természetes barnulás az nem egy. Az jó, az dögös, azt szeretem, az jól néz ki mindenkin szerintem. Meg a szoláriumot is lehet ugye észszerűen használni. Igen, egyszer az öcsém elaludt. Emlékszem rá, hogy Thomas fellépésem volt, vagy fellépés előtt elment magát rendbe hozatni, és ez úgy nézett ki, hogy elment szoláriumba, először is levágatta, vagy fodrászhoz ment, manikűrös, mindenféle ilyen hülyeséghez. És beült szoláriumba is. Ugye mondták neki, hogy fogjon le, mindenféle ilyen hülyeséggel piszkálták, és beült a szoláriumba, és elaludt. És ilyen nagy barna csík lett, nem tudom melyik test, azt hiszem a seggén. Lett egy rossz szögben aludta, és igen, és azt gondolom Thomas koncerten ez meghatározó. Igen, az nagyon fontos. Igen, az fontos. Azt mutogatni kellett. Igen. Ja. Na. Jó, menjünk tovább. Igen, a másik dolog, a kettő, a feltöltött kacsacsőr száj. Jó, hát az igen, ilyen. Én esküszöm, hogy még nem láttam olyan férfit az én társaságomban és ismeretségi körömben, akinek ez bejön, ez a Jar Jar Binks arc. Én se ismerek ilyen embert. Egyébként ez a kacsacsőr. Lehet, hogy ez most ilyen sztereotípia, vagy akármi, de nem érdekel. De persze, hogy nem érdekel. De sokan biztos azt csak azért viselik el, mert ehhez a... Ennek szexuális oka van. Ehhez a kacsacsőr szájhoz általában írdatlan méretű szilikon mellek társulnak. Ez meg a másik, igen. Én mondjuk azt sem szeretem. Ezt hívjuk úgy, mint egy éles stílus, mint a rock and roll. Ott is tudnak lepusztultan nézni az emberek. Érted, az más. Ez teljesen más. Tehát más mondjuk, hogyha ránézel egy Keith Richardsra, nem mondod azt, hogy ízeg. De igen. De nem undorral, hanem lelkesedés. Az igen. És tudjátok, igen, hogy megint szerveznek turnét? Ez őrület, ezek soha... Rolling Stones Live plusz Keith Richards. Igen. Ez elhangzott egy valamilyen show. Van még? Amerikában. Van még egy, illetve kettő, a betonfrizura az egyik. Az milyen? Az milyen? Általában az a kétségbeesés szüli, hogy nehogy összekócolódjon a jól kitalált sérő a kiszemelt férfiú előtt, ami pedig kétségbeesésben születik, az úgy is fog kinézni. Miért lenne baj egy kis kócosság, néhány elszabadult tincs? Kimondottan erotikus tud lenni. A hajlakkal telefújt frizura költemények maximum a nőtársakat nyűgözik le, a pasik menekülnek előle. De azért ez 60 felett jellemző. A legborzasztóbb változata a betonkeményre fújt hosszú frufru. És ugye az már volt a Keresd a nőt című filmben,
az más miatt. És egy vízszintesen előrefele áll. Kellemetlen. Borzalmas. És az utolsó, a 8. az a műszempilla. Azzal semmi bajom nincs. Itt hát azt írja a kedves. Hát kivéve, hogyha fél méter hosszú, meg a bök. Igen, tehát ha van valami, amit nyom nélkül eltüntetnének a férfiak a világból, az a műszempilla. Valami fatális tévedés szülhette meg annak idején, és tartja életben azóta, és maximum színpadi kelléknek jó, az életben végtelenül nevetségesnek tűnik, és méterekről ordít a természet ellenessége. Márpedig a férfiak minden ellenkező híreszteléssel ellentétben ismerkedéskor a nők szemét keresik a leggyakrabban a tekintetükkel. Igaz. Ennek pedig alaposan keresztbe tud tenni egy partvisfejként húzódó műsövény ott a... Na most én azt javaslom, hogy fordítsuk meg ezt a dolgot egy kicsit, és legyen egy kis önkritikánk. Oké. Nekem is műszempillám van. Szerintünk jó kiszedem én is. Mi lehet az, ami mondjuk egy férfiban visszataszító egy nőnek? A sörhas. Elég divatos lett ezt utálni. A sekszag. Az is. Az is. Az ápolatlanság. Azt, jó, de mondjuk én utálok ápolatlan lenni. Hát, valaki ezt szeret, vagy valaki elviseli, de... ápolatlanok lenni. Én borzom is, hogyha már megérzek bármilyen olyan illatot, vagy bármilyen olyan jelenséget, ami engem zavar, én azt azonnal orvosolom. És nem azzal, hogy megfordítom az alsógatyám. Nem. Pedig vannak kínséges idők, amik... Nem hordasz így 4 napig egy alsógatyát? Nem. Egyszer rendesen, aztán megfordítod, aztán kifordítod egyik felén, és úgy fordítod meg a másik felén. Emlékszem, hogy... De ez nem 4 nap, ez 16. Volt olyan boxer alsó, amiről nem lehetett megmondani, melyik az eleje meg a hátulja, mert nem volt rajta az a slic gomb. Igen. És akkor itt kérdeztük, hogy akkor ez most erről hogy lehet megállapítani, hogy melyik az eleje? És akkor mert ugye ezeknek a gatyáknak a hátuljában szokott lenni egy ilyen kis biléta. Vagy nem tudom, mi a ilyen kis címke, ilyen kis bármi, ami piszkálja a segedet. Nektek nincs ilyen? Nem piszkálja sem. Nem hordunk alsógatyát. Mi az, hogy lehet megállapítani? Hát úgy lehet megállapítani, hogy elől sárga, hátul barna. Ez volt erre a válasz. Nem, hát hogy hol van a zsáknak a helye, az látszik rajta. Legtöbb esetben igen, de vannak ezek a divatos boxerek, ami szorít mindenhol. Édesapám fordította fel a nadrágot. Mi hátul van a cipzár? Nem, kívül szaros. Jó, oké. Részemről ennyi. Részemről is. Ez volt az a 8 legszörnyűbb dolog, amit a cikk írója felsorolt. És fájdalom, nekünk. de ez volt már a vasfüggöny is. Elmúlt 9 óra, és mára nem terveztünk. Már nyugovóra. Mára nem terveztünk kívánságperceket. A metal kívánságpercek elmaradnak. Viszont... Mindannyiunknak egyéb elfoglaltságai vannak, és el kell tűnünk a stúdióból. Igen, viszont hallgathatjátok tovább a Fezer Rádiót, lájkolhatjátok tovább a facebook.com/Fezer Rádió oldalt. Írhattok nekünk e-mail továbbra is a vasfüggöny@fezerradio.hu e-mail címre. Az SMS számunk az meghalt valami miatt, nem tudom, majd ezt kiderítjük, ezt megpróbáljuk olvasolni. Nem lehet, hogy nem lett feltöltve bizonyos idő óta. Ez nekem is biztos, hogy ez van. Nekem is pedig ez a múltkor ugye mit említettük, hogy azt a jövő héten fel kell tölteni, különben ez van, és hát ez valószínűleg elmaradt. Nem baj, majd az illetékeseket majd felelősségre vonjuk. Ez így igaz. Milyen dalt szeretnétek? Figyelj, itt egy csomó dal. Hát ott volt a Korpiklánni, hogyha már ennyire aktuálisak vagyunk ma. Le a Korpiklánni. Jó. Ez volt már a Vasfüggöny. Tequila című daluk lesz. További szép estét mindenkinek. Itt volt Kalapúr. Itt volt Pencs Tomi. Itt volt Fehér Tomi. És Tukovszki Zoltán. További szép estét. Sziasztok. Sziasztok. Vasfüggöny. Ahol a függöny vas. Itt a Fezen Rádión az FM 102.9-en. Különleges, mint te. Fezen Rádió. A heti metáldózis.